Szia, Ricsi! Szia, Gine! Szóval azért gyűltünk ma itt össze, hogy kicsit mesélj, vagy sokat, ahogyan jön éppen, Okay. az utadról a zenélésben, és arról, hogy hogyan találkoztál ezzel a hangszerrel, a didgeridóval, amivel időközben nagyon elmélyült a kapcsolódásod. És van-e kedved mesélni arról, hogy hogyan lépett be az életedbe, és hogyan mélyült el ez a kapcsolat? Szuper, köszi szívesen, kedves témám. De egyébként nagyon fiatalon, relatív egy felnőtté válásom küszöbén, 18-19 voltam, amikor találkoztam a hangszerrel, és egyébként dorombozni kezdtem, és egész konkrétan úgy találtam rá a didgeridóra, hogy dorombos zenéket kerestem, de amúgy ekkor még vidéken éltem, és nem nagyon volt szélessávú internet, meg fesztiválok, meg ahol így nagyon szembe jöhetett volna, és ezért így nagyon konkrét belépési pont volt egy szép tavaszi napon, ahol először meghallottam a hangot, és gyakorlatilag így egy ilyen zsigeri erős hívásom támadt, hogy nekem ezzel dolgom van, és így gravitáltam felé. Mondhatni minden más kiesett a kezemből, így ez került a fókuszba. És el is kezdtem fújni, amúgy pont akkor érettségiztem, és így emlékszem, hogy az egyik kezemben az érettségítételek, másik kezemben a didgeridoo, és itt sokkal jobban érdekelt a didgeridoo, és hát gyakorlatilag így tényleg, amikor így elindultam volna így felnőttként az életbe, akkor ez így aktiválódott, és akkoriban jártam sokat túrázni a hangszerrel, naplementéket néztem, ott még egy ilyen személyes eszköz volt, és elkezdtem akkoriban álmodozni arról, hogy pontosabban felutaztam egyszer Budapestre, és akkor láttam, hogy a villamos megállóban zenélnek az utcazenészek, és így nagyon meginspirált ez az egész életérzés, amit ott közvetítettek. És onnan jött az inspiráció, hogy még akkor otthon éltem, de hogy milyen klassz lenne ezt művelni, ezt az életformát. És amikor felköltöztem Budapestre, akkor kaptam az alkalmon, és kimentem, kipróbáltam. Egyébként épp a tél kellős közepe volt, és nagy kerek pelyhekbe esett a hó. Ezt sosem fogom elfelejteni, amikor először kimentem, akkor ilyen sűrű hóesés volt, ez 2013, és Corvin negyedhez mentem, a Corvin mozi elé, leültem, és ahogy megszólalt a didgeridoo, éreztem, hogy itt ez egy új fejezet az életemben, hogy ott így megosztom az emberekkel ezt a hangot, mert azt figyeltem meg, hogy megállnak az emberek, tehát még abban a városi rohanásban, zakatolásban, zajban is sikerült egy olyan teret létrehozni ezzel a hanggal, ami képes volt őket megállítani, és így közös térbe összehozni. És egyébként azt meg tudnád fogalmazni, hogy mi az a minőség, ami árad ebből a hangszerből? Hát egyből az ősisség jutott eszembe, jelent meg a tudatomba, hogy feltetted a kérdést, és szerintem ez az, ami miatt nagyon működik, tehát, hogy az utcazenélésnél maradva, akár hogy az utca emberét is képes megállítani, hogy talán emlékeztet egy olyan minőségre, amire időközben nagyon sok réteg rárakódott így az emberben, és már rég elfelejtettük talán létezni így azt a ilyen ősi, autentikus minőségünket, hogy talán most így épp egy ilyen időszakban vagyunk, amikor van lehetőségünk azt választani, hogy akár így visszavadulunk egy picit, úgymond. De hogy számomra ez az ősiség, amit közvetít, és valójában ide is képes kapukat nyitni. Szóval egyfajta megfigyelésem, hogy az ember, amikor elkezd ezzel a hangszerrel kapcsolódni, gyakorlatilag egy több 10 000 éves, pontosan nem is tudjuk, hogy milyen idős ez a hangszer, vannak találgatások, akár 40 000 éves is hang lehet. Ez egy nagyon-nagyon-nagyon
mély gyökerei vannak energetikailag, amikor az ember ezzel kapcsolódik, akkor ez valamilyen szinten ehhez a mezőhöz nyer hozzáférést. Uh-huh. És szerinted a magyar kultúrában ez így mit hoz be? Ugye a saját kultúránkkal való kapcsolatot, vagy így a gyökerekhez való kapcsolatot, azt így elveszítettük, úgymond az évszázadok során, és egy kicsit például ez egy olyan hangszer, ami segít visszakapcsolódni. Ez így messzebbre kell nyúlnom, hogy így erre válaszolni tudjak, de felmerül sokszor az bennem, hogy lélekként, igazság szerint így nem vagyunk országhatárok közé szorítva életről életre. Így ez egyik oldala a dolognak, hogy jön egy magyar srác ahhoz, hogy elkezdjen didgeridoozni. Még egy másik oldalról, hogy ha épp most egy magyar testbe születtem, mennyiben befolyásol engem az ősi magyar kultúra. Tehát, hogy valójában a testi vérvonalamhoz vagyok hűbb, vagy a lelki vérvonalamhoz. És ezen nem is, hogy hűbb, de hogy mind a kettő perspektíva, hogy mi az, ami megjelenik, és én az ősi magyar kultúra felé van egy ilyen kíváncsiság, meg tisztelet bennem, de hogy autentikusan, mint például, hogy a didgeridoo így feltört, hogy szus, nekem ezzel dolgom van. Kevesebb ilyen aspektus van az ősi magyar kultúrából személyesen, ami ennyire megvonzott volna. És szerinted mi történik a térben, amikor megszólal ez a hangszer? Hú, izgi, nagyon köszi ezt a kérdést. Alapvetően már az utcazenélés során voltak nagyon-nagyon erős megfigyeléseim, vagy egész konkrétan ilyen metafizikai megtapasztalásaim, ami egy erős kijelentés, hogy utcazene metafizika, de hogy nem érzem túlzónak, mert egészen konkrétan fűződik egy nagyon szép történet, ahol éreztem, hogy így kapok egy nagy tanítást az élettől. Például a figyelem energiájára, a figyelem erejére vonatkozólag. És akkor pont egy aluljáróban zenéltem, egyébként azt hiszem a Kálvin téri aluljáróban, mert nagyon élveztem az utcazenész pályafutásom elején, hogy így betölti az aluljárók a didgeridoo hangja, tehát így konkrétan egy ilyen hangoszlop jön létre, és nagyon jó az akusztika. Egy idő után egyébként felhagytam így az aluljárózással, nem kimentem a Városligetbe, hogy a fák között jobban éreztem magam, de visszakanyarodva az eredeti kérdéshez, egyszer ott zenéltem a Kálvin térnél, és csukadt szemmel fújtam a didgeridót, és ráztam a kis csörgőmet, és egyik pillanatról a másikra azt éreztem, hogy így egy szél így belekapna a vitorlába, és így megindul az egész, mintha meg 300-szorozódna az energiája a hangnak. És nagyon, nagyon harapható volt a kontraszt egyik pillanatról a másikra, hogy mi történik. És kinyitottam a szememet, és azt láttam, hogy egy lány csukott szemmel hallgat, egy 3 méterre előttem ott megállt, és oda szegezte a figyelmét annak, amit csinálok, illetve a hangnak, amit hall, és hát ez így velem maradt, ez a tapasztalás, ez az élmény. Emlékeztetett arra, nagyon sokat így filóztam ezen, hogy mennyire elképesztő. Hogy nem is láttam, hogy érkezik, egyszerűen csak megéreztem a jelenlétét, a figyelmét, és utána nyitott szemmel láttam, hogy wow. Ez neki köszönhető, az ő figyelmének, és akkor eszembe jutott például, hogy általános iskolában nagy szünetben megtudtam, hogy felelünk a versből, amit elfelejtettem megtanulni, és akkor ott gyorsan elkezdtem magolni, és hát nyilván engem szólított fel a tanárnő, és így kimentem, és így gyakorlatilag elszavaltam a verset. Így ott volt az osztálynak a figyelem energiája, tehát oda szegeződött egy pontba, és ez gyakorlatilag megkönnyíti ezt az önátadást, ezt a flow élményt.
Úgyhogy én ezt így elkezdtem tudatosan alkalmazni az utcazenélésnél, hogy mindig olyan helyeket kerestem, ahol itt találtam egy ponton, és akkor a Városligetben egy nagyon kedves kis hidat felfedeztem, és folyamatosan volt emberáramlás, és ez hozzásegített az, hogy mindig új figyelemenergia jött be a térbe, és egyszerűen mint egy ilyen malomszerűen ez így adta a zenének az energiát. Ez volt az egyik izgi élményem, a másik pedig, ugye az volt a kérdésed, hogy milyen tér jön létre, hát és itt jön be a másik nagy tapasztalásom, az pedig a szándéknak az ereje, a szándéknak a fontossága, mivel is az ember megszólaltatja a hangszert, és én akkoriban még mindig az utcazenei időszaknál maradva ezt teljesen ösztönösen már csináltam, hogy mindig megfogalmaztam, mindig elmondtam egy imát tulajdonképpen, mielőtt megszólaltattam a hangszert. És nekem így az volt a szándékom, hogy aki ebbe a térbe besétál, amit a hang létrehoz, az így emlékezzen valamire, amit elfelejtett, és itt meg az ősiség kapcsol vissza. És ugyanakkor kapjon valami olyat, amit soha nem felejt el. És én mindig ebből a szándékból kezdtem el zenélni. És ez szerintem nagyban meghatározza azt, hogy milyen tér jön létre. És ez még most is így van? Vagy hasonló szándékkal zenélsz manapság is? Abszolút. Azt szoktam hozzátenni, hogy így mindenki azt kapja a gyógyulásához, amire szüksége van, így azért kezdem számára a térből olyan energia. De alapvetően az emlékezés, ez így nagyon meghatározza így azt, amit én közvetíteni vagyok hivatott. Szerintem, vagy egy zene által így a feladatom, mivel így ezt annak idején teljesen ösztönösen kezdtem el maga a hangszer is, mert mint így ezt a szándékot belerakni a térbe. A hangszer is egy ilyen ősi minőséget képvisel, és alapvetően a zenétől én is valami ilyesmit kaptam. Tehát ugye azt hiszem a legértékesebb dolog, amit kaptam a zenétől, ez az emlékezés képessége, és valamennyire azt hiszem, hogy ezt szeretném áramoltatni és visszaadni. Nagyon érdekes, csak egy kis lábjegyzet, hogy amikor meséltél erről a lányról, és még nem mondtad, hogy csukó volt a szemed, de már lecsuktam a szememet előtt. Hogy így annyira erős testérzeteim voltak. Hú, hogy így nagyon azt éreztem, hogy áramlik az egész testemben az energia, és hogy így ilyen, mint hogyha valami, nem is tudom, energetikai zuhany, vagy átalakulás, meg inkább ez tehát valamilyen sejtszintű emlékezés, amikor így, vagy így elkezdenek kinyílni a sejtjeim, mondjuk egy olyan környezetben, ahol nem biztos, hogy ez mondjuk a városban, ahol mondjuk ez így megtörténne úgy, de hogy... Abszolút, és hát ez a zenének ugye szerintem átfogóan így a képessége, vagy a hangokra valahogy a tudata az így reagál, hogy nyílnak így emlékezésnek így csatornái, kapui. Szóval ez nem a didgeridoo-nak a sajátossága, de ha már itt tartunk egyébként, maga ez a hang, a hangzása, rezgése, ezt így szerintem nagyon képes indukálni. Viszont ezen a ponton így talán érdemes behoznom, ugye, hogy lett egy zenekarom ugye az idők folyamán, tehát az utcazenélésnek egy ponton éreztem, hogy így elérem az üvegplafonját, és ott akkor tehát alakult az Earth Jam, és egy nagyon izgalmas perspektíva volt azt megélni, hogy az a hang, ami addig csak akusztikba szólt, és már ott milyen teret volt képes létrehozni, hirtelen kapott egy mikrofont a hangszer, és nagy hangfalakból szólalt meg ott már 100 meg több ezer ember előtt. És ez milyen élmény? Vagy hogyan volt más? Nekem nem nagyon kontrasztos egyébként az utcazenéléshez képest, tehát hogy szerintem engem az élet így tréningelt arra, tehát hogy így hogy tényleg akusztikusan egy megfelelő szándékmederbe kerüljek, hogy én miért is zenélek, miért is megyek ki tulajdonképpen, mit akarok ezzel átadni, nyújtani az embereknek, és valójában amikor ez így tényleg integrálódott, akkor nyílt úgymond
úgymond a zenei karrierem. Nek az a fázisa vagy fejezete, ahol ezt már így színpadon egyszerre sokkal több embernek a tudatához tudtam közvetíteni. Nagyon erős dolgokat mesélsz. Örülök, hogyha így érzed. Nagyon. Egyébként őszintén szóval nekem tényleg nincs túl sok differencia között, hogy az utcán zenélek, vagy nagy színpadon, több ezer ember előtt. A szándékom az ugyanaz tulajdonképpen, és valamennyire nekem ugyanaz a meder, tehát ugyanaz a szándék, ugyanaz a szolgálat, és így a forma az más, de nincs különösebb ragaszkodásom egyik formához sem. És egyébként a több száz vagy több ezer embernek a figyelme az változtat bármit ezen a folyamaton? Egyébként ez nagyon izgalmas, amit mondasz, mert ilyen szempontból van különbség a kettő élmény között, és bizonyos szempontból nálam az utcazene nyer egyébként. Mert ott folyamatosan jöttek be új, teljesen friss figyelem a térbe, és egészen egyszerűen figyelem az energia, hogy mondjuk is, ahol a figyelem, ott az energia. És azáltal, hogy folyamatosan lép be újabb és újabb megfigyelő, az konkrétan tényleg ilyen malomszerűen hajtja az energiát. Hajtotta, ugye jó pár éve nem utcazenélek. Míg egy nagy színpados koncertnél ott van több ezer ember, ez inkább egy poolnak érzem, hogy így, hogy mint egy ilyen konténer, hogy ott vagyunk, és ott meg inkább az a challenge, hogy mi mozgassuk úgy folyamatosan a zenét, hogy annak a közönségnek a figyelme az teljesen éber maradjon az utazás teljes időtartamára. És folyamatosan akár meglepni úgy a jelenlévőket, hogy ugyanannyira éles maradjon a jelenlét, általi megfigyelés. Érdekes. Kihívásosan hangzik. És hogy folytatódott aztán ez az út? Hogy folytatódott az út? Hát egy szép napon, egyébként az egy január 1-e volt, tehát egy új év első napján arra keltem, hogy nekem hangutazásokat kell csinálnom. Pontosabban ez egy ilyen belső, egy ilyen hívás volt. Mi előtte is így motoszkált, meg volt egy-egy ilyen sessionem, amit ilyen ösztönösen így szerveztem, egy pár ilyen alkalmat, inkább ilyen szeánszok voltak, de nem igazán volt energetikai koncepció. Volt, de nem egy letisztult történet, és mire ide eljutottam, hogy már túl voltam az utcazenélésem, már sok 100, illetve 1000 ember előtt megszólalt a hangszerű. Nem is az, hogy előtt, hanem hogy számá így létrejött ez a bridge. Így szerintem addigra értem meg arra, hogy egy finomabb térből tudjak zenélni, akár egy hangutazáson, és egy szándékom igazán tiszta legyen. Szóval, hogy az volt az élményem, hogy támogatja az univerzum ezt a folyamatot, mivel hogy elkezdtem meghívásokat kapni. Talán szerveztem egy eseményt, de rá 2 napra meghívtak, hogy tartsak egy elvonuláson, egy hangutazást, aztán egy kis közösség hívott meg, hogy tartsak nekik hangutazást, tehát gyakorlatilag egy önmagától indult a történet. Egy elég erős visszajelzés volt arra, hogy ezzel most dolog van. És hát ez egy abszolút next level volt több szempontból, mivel itt nagyon éreztem, hogy itt semmi másról nem szól az egész, csak a szándékról. Az, hogy én így mit teszek ott bele a térbe. És ezt olyannyira komolyan vettem az elején, illetve talán radikálisan, szélsőségesen, hogy egy teljesen tiszta, transzparens tér szerettem volna lenni, és hogy semmit nem tettem bele. Szimplán egy üres cső szerettem volna lenni. És az akkori párom azt érezte vissza, hogy ő azt érzi, hogy valami hiányzik, hogy tök szép tiszta tér jön létre, de valahogy nincs egy ilyen zsigeri energia bent a térben. És akkor elkezdtem ezen
gondolkozni, hogy mi hiányzik. És rádöbbentem, hogy tök fontos, hogy itt, hogy oké, tiszta, transzparens csatorna vagyok, de hogy igenis meg kell hívnom így bizonyos energiákat közreműködni, illetve adnom kell a szándékommal egy irányt annak, hogy mit szeretnék itt indukálni a térben. Úgyhogy valójában elkezdtem kísérletezni, és így intuitívan edukálódni ebben az egész dologban. És elkezdtem azzal kísérletezni, hogy egy esemény előtt egy fél órára félrevonulok és meditálok, és így egy nagyon-nagyon letisztult helyről fogalmazok meg egy szándékot, és hívok meg segítőket is a térbe. És itt tulajdonképpen elkezdődött egy ilyen együttműködés, úgymond egy bizonyos energiával. Azt éreztem, hogy így oda kapcsolódott a térbe, amikor én így meghívtam. És egy nagyon szép megélés volt, hogy például a technikai repertoárom, tehát a zenészi repertoárom 90%-a az így le volt tiltva ebben a folyamatban, de nem volt rá szükség. Azzal az energiával való együttműködéshez, illetve az, hogy őt támogassam a térben a munkáját, nem volt szükség a zenei skilljeim nagy részére. Egész konkrétan például, amikor a didgeridoo-val elkezdtem őt, a meghívás az előtte történt, egyébként itt van egy ilyen szerszám, az aboriginál kultúrában használják, a Bullroar névre hallgat, egyszer ajándékba kaptam. És akkor évekkel később előkerült, amikor elkezdtem hangutazásokat tartani. És akkor elkezdtem ezt alkalmazni, amikor megpörgetem a térbe, akkor küldöm ki a szándékom, és hívom meg a segítőket. És éreztem, hogy egyszerűen a szándék az megteremti az utat, kinyílik egy tér, kinyílik egy kapu. És utána a didgeridoo hang ez pedig elkezdi hívni ilyenkor be az energiát ezen a kapun. És volt egy idő, amikor rendszeresen tartottam egyik hangutazást a másik után, hogy konkrétan láttam vizuálisan, ahogy ez az energia belép a térbe, és hogy mit csinál. És ez egyébként egy tisztító energia volt. Kéknek érzékeltem, és azt láttam, hogy gyakorlatilag leereszkedik a térbe, és szép lassan, ahogy én elkezdem a hanggal mozgatni, elkezd spirálisan körbe járni és mozogni a térben. És ez gyakorlatilag egy folyamat, itt már nem én fújtam a hangszert, mindig volt egy pont, ahol éreztem, elkezdtem fújni, és nagyjából egy 2-3 perc után egyszer csak történt egy kattanás, így éreztem, hogy így aktiválódik a dolog, mindig elkezdett így lüktetni egy ér a nyakamon, és onnantól tudtam, hogy nem én fújok, hanem valójában közvetítem így ezt az energiát. És akkor ez gyakorlatilag ott így elvégezte a munkáját a térben, illetve így megtörtént, aminek meg kellett történnie, és a folyamat végén, hogy ugyanazon a kapun, ponton, ahol belépett, így gyakorlatilag eltávozik a térből. És kapcsolódsz még ezzel az energiával? Mármint, hogy még megjelenik a tereidben, hogy zenélsz? Igen, ez egy izgalmas kérdés, hogy amikor elkezdtem kapcsolódni tudatosan ezzel az energiával, akkor még nagyon figyeltem rá, hogy tényleg, mintha amikor az ember vendégségbe vár valakit, nagyon odafigyeltem rá, hogy minden szépen nyissam ki az ajtót, minden a helyén legyen, és egy ponton túl ilyen szempontból egy picit autentikusabbá váltam, és rájöttem, hogy ez az energia működik rajtam keresztül, illetve teszi a dolgát, ha tetszik, ha nem. Valamennyire tudom szabályozni azt, hogy mennyire erős teret hozok létre, tehát hogyha effektív csinálok előkészítem a teret, és szándékosan
meghívom arra, hogy itt egy konkrét folyamatot, munkát hajtsunk végre együtt, akkor ott lesz egy folyamat és lesz egy tér, amiben az emberek emlékezni fognak dolgokra, feljönnek emlékek, amik lehet, hogy egy mosogatás közben hétköznap nem jönnének fel. És ezek lehetnek ebből az életükből, gyerekkorból, valami, amire nem esik jó feltétlenül ránézni, de lehet, hogy akár egy előző életbeli emlék. És szerintem ez működik, de nem megtapasztaltam, hogy ez a tér, ezt meg is kell tudni tartani, és hogy nem mindig nyitom meg a csapot teljes mértékben. Szóval rájöttem, hogy ebbe így van egy ráhatásom és felelősségem, hogy mennyire nyomom a gázt. Uh-huh. És hogy érzed, hogy most merre megy az út, és ez a sok tanulság, ami most felhalmozódott, ez mibe folyik át? Fú, izgi. Hát vannak ilyen korszakai ennek az útnak, ahogy ez így kirajzolódik, és valójában mindig is volt egy vízióm, egy saját hangszerről. Igazság szerint ez már több mint 10 éve velem van, egész pontosan 11-12 éve lesz jövőre, hogy elkezdtem kísérletezni saját hangolható didgeridookkal. Akkor még kartoncsövekből, és akkor voltak ennek evolúciós pontjai, de most 2 éve lesz, hogy elköteleződtem amellett, hogy leföldelem a hangszert, így ezt a víziót, és valójában megláttam, hogy minden eszköz adott hozzá, és erre az életemben ugye lett időközben egy kis hangszermanufaktúrám, illetve műhelyem, eszközeim, szerszámaim, anyagismeretem, és gyakorlatilag így minden puzzle darabot volt előttem kiszorva, hogy ezt így összerakjam. Úgyhogy hát 1,5 év intenzív fejlesztés, és most lesz gyakorlatilag így az a fázis, ahol ez a dolog mederbe kerül, hogy van egy saját fejlesztésű hangszerem a saját preferenciáim alapján, amiben benne van így az elmúlt 15 év hangszeres múltja, tehát előadói igényei, illetve egy olyan hangszert szerettem volna, ami ezt az energetikai minőséget is képviseli, azt az energiát, amit én egy hangutazáson meghívok, megidézek, közvetítek. Így anyagfelhasználásban, minőségben arra törekedtem, hogy egy olyan hangszer szülessen, ami egy méltó eszköze akár egy ilyen gyógyító szeánsznak, és ezért választottam például a sárgarezet és a fát, ezek természetes alapanyagok, mind megjelenésében, mind érzetében azt érzem, hogy sikerült elérnem a célomat. És mi a hosszú távú víziód ezzel? Hát ezen a ponton egyébként abszolút az, hogy így mindezt a szellemiséget, mindennek a hangszerben rejlő potenciált megosztani az emberekkel. Egyrészt úgy, hogy tartom a hangutazásokat és ezeket a gyógyító tereket, szeánszokat. Szeretném egyébként kiterjeszteni oda, hogy eddig ugye főleg ilyen 20-30-40 fős események voltak, és egy kicsit szeretném ezt így kitágítani oda, hogy már nem csak fekvő, relax események, hanem akár nagyobb színháztermekben, hogy több emberhez eljuthasson ez. Mivel azt látom, hogy kortól függetlenül működik, tehát hogy jött már oda hozzám, 80-90 között lehetett idős néni egy kiállítás megnyitón után, és így oda bicegett hozzám, felnézett, és köszönöm, fiam, és csak így ennyit mondott, de szemei azok sokkal többet mondtak. És én azt érzem, hogy ez misszióm, hogy vigyem, terjesszem ezt a hangot, ezt az energiát, illetve az emlékezésnek az ajándékát, és ennek az is az eszköze, hogy átadom a didgeridózásnak a képességét. Szóval szeretném
hogy minél több ember kedvet kapjon ahhoz, hogy fújjon, és ezt a megfelelő szellemiséggel párosulva és megfelelő szándékkal fújja ezt a hangszert. Annyira imádom, hogy ezt a szót használod, hogy fújjon, mert egyébként ebben benne van ugye az a tényszerűség, hogy ugye itt a lélegzettel működik ez az egész, és egyébként ez is egy olyan dolog, amihez most így keressük szerintem vissza a kapcsolódást, nem? Abszolút. Mm. Alapvetően egy ilyen öngyógyító hangszer is ez valahol ennél fogva, ugyebár az ember a lélegzete által hoz létre egy elég erőteljes rezonanciát, ami így közvetlenül visszahat, tehát tulajdonképpen lélegzel, az rezgést hoz létre, és ennél fogva egyébként egy nagyon jó egyéni meditációs eszköz is, vagy egy ilyen öngyógyító eszköz. Alapvetően egy pár perc fújás, az így képes kihozni az embert a zakatolásból. Alapvetően egy légzés technika is képes ezt elérni, de ugye itt ez így leköti az ember figyelmét, valószínűleg jobban, mint egy sima légzés technika, mivel hogy van hang, ami szórakoztató, egy kihívás is van benne, mivel egy technikai repertoárt el lehet sajátítani, tehát lehet benne fejlődni, úgyhogy abszolút mint egy ilyen légzésterapeuta is funkcionálhat a didgeridoo. És szerinted mi fog történni, vagy hogy képzeled el, amikor megvalósul ez a víziót, hogy akár 100 ember egy térben egyszerre játszik? Fú, el sem merem, nem merem elképzelni, hanem ez egyébként azt érzem, hogy tényleg egy ilyen következő szint. Tehát amikor én egyedül megszólaltatom ezt a hangszert a térben, a elképesztő dolgok történtek már. Hogyha két ember elkezd egy adott rezgésen fújni, az gyakorlatilag már egy ilyen örvény. És hogyha elképzelem azt, hogy mondjuk 100 ember, tehát nem tudom elképzelni, megmondom őszintén, hogy ezt meg kell tapasztalni valószínűleg, de azt gondolom, hogyha egy összpontosított szándék mentén 100 hangszer megszólal, akkor bármi lehetséges. És el tudom képzelni azt, hogy illetve az így él előttem, hogy szeretnék ilyen szeanszokat, ilyen eseményeket csinálni, amikor elegen leszünk ahhoz, hogy megszólaltassuk a hangszert, és hogy mondjuk valaki, akinek gyógyulásra van szüksége, valaki, akinek támogatásra van szüksége, vagy akár cirkulálva bemehet mindenki a kör közepébe, és befeküdhet oda, és hogy neki küldjük az energiát, a támogatást, a szeretetet a hangon keresztül. Hát azt hiszem, hogy ez most így az aktuális irányom, meg a vízióm. Toborozni a didgeridoosokat ahhoz, hogy csináljunk ilyen gyógyító, teremtő szeanszokat, amik berakjuk a szándékunkat a térbe, és azt így 100-an jól megfújjuk. Jó, most a 100-at mondjuk, de ha már 30-an leszünk, az szerintem már egy diadal, de hogyha 300-an leszünk, az pedig szerintem egy világra szóló tapasztalás, illetve egy életre szóló tapasztalás, hogyha ezt egyszer összehozzuk. Vagy életekre. Életekre, Leginkább életekre. És üzennél valamit ezeknek a jövőbeli didgeridós fajtásoknak? Hát gyertek. Ne várjatok túl sokat. Ez egy út valójában, ami így rálép az ember, és ez így elkezd így unfoldingolni. A nyáron egy fesztiválon nem szeretek sorban állni, de éreztem, hogy abban volt egy 50 méteres sor, hogy oda be kell állnom. És így beálltam, és az elmém már így elindult volna, hogy ja, Istenem, és ezt így minek találta fel az élet a sort, és az előttem lévő sráccal elkezdtünk beszélgetni,
és azóta elkezdett didgeridoozni. És egy pár hete fújt, csak mindössze, és épp egy hangszer volt a kezében egy fesztiválon, fújt valakinek a szívére, egy nagyon szép szándékú emberről van szó, úgyhogy ő egyből a sound healing felé vette az irányt, és arra sétált egy hölgy, és így meglátta ezt a dolgot, és azt érezte, hogy így ő is szeretné ezt megtapasztalni. Tudtam, hogy ők azóta együtt vannak, miután így a hangszer így a hölgynek a szívére terelődött. Szóval így nagyon megérintett ez a történet egy a sokból, hogy az ember elkezd itt csinálni ezt az egészet, elkezd kapcsolódni ezzel a hangszerrel, és így bemozdulnak így dolgok, olyanok, amik lehet, hogy tök régóta stagnáltak. És hát én is azt tapasztaltam, hogy elképesztő, hogy mennyi helyre juttatott el, mind belül és mind kívül. Tehát, hogy a mai napig így rácsodálkozok, hogy mennyire elképesztő, hogy milyen terekbe képes elvinni. Milyen lehetőségekkel juttat hozzá, milyen emberekkel sodor össze általa az élet. Úgyhogy tényleg bátorítok mindenkit, akiben kicsit is mocorog, vagy pislákol az, hogy így hogy tetszik neki, hogy ez igazából mindenkinek lehet az életének a része. Ha nem is egy fókuszpont, de ez tulajdonképpen, ahogy említettük, lehet egy egyéni meditációs eszköz, de a hosszú távú tervem szándékom egyébként az, hogy legyen egy hazai közösség, amiben találkozhatunk, kapcsolódhatunk, és így osztozhatunk ennek az örömében. Köszönjük. Hát nagyon köszönöm én is. És sok sikert, és sok-sok energiát, és köszi nagyon, hogy csinálod. Köszi. És engem meggyőztél. Én csatlakozom a mozgalomhoz most. Tényleg. Örülök. Én is. Gyere.